Na most, ha szerencsésebb leszek. Itt van ez a sapka. Kicsit bronzosítottam. Na, most látszik, most van elég fény. Természetes napfény. Kicsit feltuningoltam, szóval ez a harmadik videó. Ez már kicsit kreatívabb lesz, nem vlog lesz. Jó, hát lehet, hogy beszélek benne közben, de megpróbálom úgy, hogy ne vlog legyen. És megpróbálom folytatni így ezeket a kis fekete, nem tudom, leopárd, vagy gepárd, nem tudom, mintákat körbe rajzolni. Igazából csak oda kell érinteni. És mert mivel ilyen nagyon pici cikcakok vannak benne, nem tudom mennyire látszik. Tök hamar lehet vele csinálni. Szóval kitöltöm az ilyen zöld hézagokat, vagy feketét körbe. Itt is például itt ezt kitöltöttem, ezt a zöld hézagot. Itt is volt egy kis zöld hézag. Ugye az alapszíne a sapkának, azt töltöttem ki. Úgyhogy ezt fogom folytatni most. Videóban. Videó keretén belül. Azt nézem, hogy mennyire látszik. De ezek látszik elég, itt a sárgák már megvannak. Az a jó, hogy nem nagy a felület, hogy vastag ez a filc, és gyorsan lehet fel, úgymond haladni. Kb. Csak itatni kell a festéket. Nagyon egyszerű. Jó, hát nem mindenkinek van meg, ugye, a vele született kézügyessége, meg adottsága, úgymond a rajzolás, ez a festés. Ezzel megint biztos ellenszembes lettem, hogy de képzelt. De hát, ami tény, az tény. Szerény vagyok, de minek legyek szerény. Ha lehetek nem szerény is. Na jó, hagyjuk a hivalkodásit. Sőt, most azt gondoltam, most a feketére is kicsit rakok, hogy feldobjam. A feketén még jobban látszik, akkor nem csak körbe, hanem belőle is. Nem tudom, miért dúdolgatok meg. Alkotás közben szeretek zenét hallgatni, vagy dúdolgatni. Mondjuk most nem raktam be zenét. Úgy ráérzem a térdemre. Pont semmit nem láttok, ha jól tudom. Itt le. Nagyon ügyes vagyok, lefestem a lábamon a szőrt is, bronz színűre. Amit a felvételen barnásnak adja. Igen, de azért néha látszik a csillogás, de hát ugye mivel anyagra megy, néha megcsinálom, de mondjuk barnás lesz az a bronz. És már is fel lehet dobva, hogy már is látszik. Szerintem nagyjából még egy-két helyre rakok. Hoppá, itt még valami kajás lett.
Egy-két helyre rakok, és kb. Ennyi is volt. Ez a pacázós művelet. Nagyon gyorsan és nagyon úgymond olcsón fel lehet dobni. Megunt sapkánkat, úgy megunt, hogy ez kicsit még színesebb, tenni színes a design. Közben megpróbálom rendesebben lefesteni micsodát? Milyennek a neve? Ezt a nem tépőzár patent részét a sapkának. Ki tudja, hogy milyen neve, az létszős írja a kommentben, mert most nem ugrik be. Ezt a részét. Na, így most talán azért látszik, hogy csillogósabb lett. Ugye olyan ilyen arany lenne, de nem arany, hanem bronzos. Én az ezüstöt jobban preferálom, mint az aranyat. Mint szint, hogyha már kell választani. Tehát ezüst ilyen maradt ez a bronz. Most nem válogatunk, ugye nem. Ez még macerásabb lesz ez a kitöltögetés. Ilyenkor ez a baj, hogy folyatni kéne egy kicsit, de nem merem megfolyatni, mert félek, hogy átfolyik a lyukon. Aztán ráfolyik a lábon. Szerintem majd még egyszer átmegyek rajta. Már a videóban, igen, a videóban jónak látszik. Jónak tűnik. Még száradnia kell. Szerintem nagyjából meg is vagyok. Bár majd még lehet csinálni tovább, de nagyjából földobtam, nem kell az egészet szerintem. Színezni csak ezt most elrakom el. Szóval. És én nem is pattintom addig össze. Nem pattintom össze a sokkát addig. Bár ez hamar szárad szerintem, úgyhogy lehet mégis teszek egy próbát, csak óvatosan. Ne. Lehet, hogy beleragad festéket, mert ott nincs arra. Még korai volt kicsit. Oda ragad. Aha. Nem rossz. Itt még azt a végén egy picit. Mégis le kell kérni. Ezt gondoltam, nem kell lekérdezeni, de talán majdnem teljes siker. Hát ilyesmi lett. Ezt is felveszem. És én nem tudom fölvenni, mert nagy, de szerintem nem lesz, hogy csillogni. Csillog-villog. Így föl lehet percek alatt dobni. Tehát nem is 5-10 perc, szerintem egy 10-15 perc, negyed órával, vagy maximum fél órás munkával már föl lehet dobni egy sapkát. Szóval a kék-fehér, a kék, piros az, ami még jól mutatna be. A kék, a fekete és a zöld és a sárga. Kívül lett egy 5. szín is. Kék, fekete, zöld. Kívül lett egy 5. szín is, a bronz. Durva, mert ugye ránézésre azt mondanám, hogy 3 szín, mert hogy sárga, zöld, fekete, de benne van a kék is, csak ugye kék az elenyészőbb mennyiségben. Kevesebb van benne. Hát igazából ennyi lett volna. Most megmutatnám fénybe. Természetes fénybe.
Na így most. Na így látszik most. Milyen is lett. Természetes fény. Ezt lerakom így meg a durvára meg a... Elpattintom. Jó, ráragadt kicsit. Meg is száradt. Mondjuk ezért jó a nyár. Sok negatív dolog mellett. Mint a legyek és a szúnyogok, amiket nem szeretik a nyárban. Ez az egyik pozitív dolog. Hogy hamar megszáradt. Itt így látszik. Igen, itt látszik. Hogy ilyen lett. Csilló-villó. Király lett szerintem. És azért mondom, hogy nem is kell, az még rakadtam volna ide. Több tetszés szerint így elrendező, hogy hát így random módon, úgyhogy ne legyen sok helyen közel, mondjuk ide. Szóval legyen egy úgymond random is legyen, meg annyira ne legyen random. Tetszés szinten rendezve. Ennyi lett volna ez a videó. Be a tűzért majdnem elhettem. Köszönöm szépen a figyelmet. Ha tetszett, akkor like, nem akkor dislike. Ennyi lett volna. Megvágom ezt a videót. Írjátok le kommentben, hogy szerintetek jó lett ez a sapka. Vagy teljesen nem vagy százas. Köszönöm szépen a figyelmet. Repülünk.